cover in the spirit, I'm bursting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. Don't cover in the spirit, I'm bursting through the ceiling. Bursting through the ceiling, bursting through the ceiling. Na, Hari, hát most egy olyan játékot fogunk játszani, amit így az ős ilyen King's Bounty fanok annyira nem referálnak, ugye ez a King's Bounty 2. Ugye volt ugye régen egy King's Bounty 1 a 90-es években, meg 2008-ban jött ugye a Legend, aminek elég sok kiegészítője lett. Én a Legend-del egyébként játszottam, bár nem túl sokat. Ugye alapvetően nem vagyok ilyen pro ezekben a körökre osztott stratégiákban, annyi, hogy annak idején ugye Heroes 3, 4, meg az 5-tel rengeteget játszottam, de sose voltam úgy profi szinten. Szerintem a kampányokat végig se játszottam annak idején. Szóval ilyen szinten vagyok otthon ezekben a játékokban. Hát nekem igazából bejön ez a stílus, csak mondom, hogy azért nem vagyok olyan profi benne, bár állítólag ez a King's Bounty 2 még könnyebb is, mint a régiek, mondjuk gondolom, de majd meglátjuk. Meg ugye annyi van, hogy ebben a játékban a karaktered az ilyen TPS-ben mozog, nem így felülnézetből, ami hát sokaknak szintén nem tetszett, mert elég lassan lehet vele haladni a világban, úgymond. Meg így elakadt dolgokban, meg ilyesmi, meg hát a lova sem túl gyors. Nekem így a gameplayek alapján tetszett, meg amennyit úgy játszottam vele, az is úgy bejött. Hát ugye nagyjából annyi van, hogy valami romlás fenyegeti Nostria királyságát, és akkor lényegében hát nekünk kéne persze megállítani. Na, szerintem most már kezdjünk bele. Normál biztos jó lesz. És rész? Na várjál. Itt lehet látni, hogy milyen képességeket kap meg alapból. Tehát a Warrior az alapból több egységet tud vezetni, meg erősebbek is elvileg az egységei. Plusz még kap sebzést is az egységeknek, mert a várpár az aztán a sebzést növeli. XP-t is kap pluszban. Ez ugye a morál. Hát jobb lesz a morál, hogyha vegyíti a power egységeket mással. Igen. Ez meg már megint damage növelés. Ez igen. Még a Warrior a legjobb. Aha. Hát. Igen. Hát ő erősebb varázslatokat tud használni, a
meg egy tűzvarázslat, ő egy jégvarázslat. Ez megint ez a morálos dolog, csak most a fájnesz egységekkel. Aha. És 25% eséllyel leszed valami buffot az enemy targetről, és elvileg ráhatja arra az egységre, ami sebzett. Az is jó. Igen. De meg azt írja, hogy ők ugye a legtöbb számú egységet kiképezni, vagy hát besorozni úgymond rövidebb idő alatt, az mondjuk érdekes. Igen, meg ő megkapja a Life and Life képességet alapból, ez megint ez a morál, farmol kapnak az egységek, igen, meg kapnak resistance-et, hát jó. Vagy a történeteit el se olvastam. Úgy látom, hogy a paladin az egy parasztlány, érdekes, hogy abból lesz paladin. Lurien az otthona, vagy micsoda? Ja, hogy az ellenséget a falujából visszaverték elvileg. Ja, és akkor majd a király kiválasztja magának ilyen őseinek, úgymond. Az elején egy börtönben indul a játék. Azt így nem is értem, hogy miért kezdünk börtönben. Crucis eréd, Albián magasföldek, vagy albiai magasföldek. Prosperity. Get up! Come on, hurry! The warden is calling! Are you really going to save Nostria, as they say? Of course. But why do you ask? You can discuss it with Warden Valber. Come out of that cell, I'll escort you. What happened? Bastian, should I be worried? Let's go. Mi You know the alapból warden meg doesn't akarja like to be kept menteni waiting. Rosszpiát. The sooner you get to his office, the sooner you'll learn everything. I can tell you this much. It's good news for you. Na, és akkor ugye beszélnünk kell ezzel a börtönőrrel, hogy el is tudom, hogy hívjam a Warden, elvileg az. Valami olyasmi. Inside, quite a lot has happened. Rumor has it the king has died. And the Brontier and the prince scattered. Hear what Decim said? The dwarves refused to supply us Egy with firewood. csúszkál We went a out to who knows where. alapját, tehát There's nothing ja, but meg snow tud így and wolves for miles. úgy forogni, hogy nem mozog a lába. Igen, és akkor ide kéne The bejönnünk. belongings are in yonder chest. Take everything or you'll freeze to death. The prison's warmer than outside, slightly. Pestilence has struck most Ja, hogy trees. igen, tehát innen kell kiszednem a cuccokat, hogy ne fagyjak meg. Ja.
Ugye ugyanúgy nézünk ki, mint eddig, de hát ez van. Ez fel is vette ezt a ruhát. Fel. És kaptam egy olyan varázslatot, amit nem tudok használni. Hát csak akkor elvileg, hogyha megtanulom a levegő és tűz varázslatot. Úgyhogy megérte ideadni. You're a free individual now. Bastion, why are you releasing prisoners? Marie, you blockhead. Azért, mert hogyha probléma van, akkor a robotot is be kell vetni. Refugees from that... So much fuss and all for what? Who the hell do you think you are, making me wreak havoc in my prison? My name is Elisa of Lorien, Sir Valber. Higher powers called upon me to save Nostria. Well, Ugyanaz, I heard persze a little nyilván az animáció lehet jó, de Flavius hát the Wisecracker ez eloquently most wrote, ilyen. "There's nothing new in this world." But I haven't received a letter like this in all 7 years of my tenure at Crucis. Prince Adrian orders that you be freed and sent to Marcella. Also, you won't be leaving here on Adrian foot. herceg, ugye I vele was ordered később to return your találkozunk gold and majd. belongings, provide you with a horse, and, let me read it aloud, allocate some of my own garrison as your personal guard. Madness! I beg to differ, Sir Warden. In my opinion, His Highness is finally acting with prudent good sense. Whether the prince is sane or not is of no consequence. I cannot disobey my liege. Bastion should have returned your money and belongings by now. If he didn't steal them himself. Quartermaster Aston will supply you with weapons. As for gold, you have plenty already. Go to Decim to collect your guards. He has a platoon of troublemakers he's wanted rid of for a long time now. He'll be glad to hand them over. De most kell I also kutyákat advise you venni. to purchase Aha. some dogs for the road. And what else did His Highness request? Ah, yes, a horse. Levitt the stable boy has a soft spot for nags too old and worn down to work. I'm sure he can pick one out for you. Thank you so much, Sir Warden. Na mondjuk az RPG-ben amúgy se volt olyan kifejezetten jó animáció Actually turned out to have some mercy in his soul. általában. Hát, még úgy elnézhető. The gate was junk. What are you doing? Cares about that? I mean, those are free lands. Jó, mondjuk a Witcherben azért nem volt az, de hát az már más kategória. The lumberjacks brought us our firewood? No, they haven't. Halt! What are you doing here? You're not permitted to be wandering about like a stray cat. His Highness Prince Adrian has summoned me to Marcella. Sir Warden has sent me to you for protection. So, Centurion, it's true. The warden received a missive from the prince ordering the provision of a guard troop for the prisoner. Former prisoner. Huh? Never heard of a prisoner being released. Ah, well, I believe I have some laggards and troublemakers I can spare. Can I go too? Oh, how I miss the sunny warmth of the capital. No, Bastion, you're not rotten enough to let go. I can still make a decent guard out of you. I heard you train dogs, too. Can you spare me a few of your meanest? The only thing you'll be getting for free is a family of bedbugs. I spent a year training those hounds. Now, if we're talking about an exchange of gold for flesh, that's another bowl of kibble entirely. You'll get the best dogs in Nostria. Best? Azért My father's farm was guarded by Frost Guard shepherds. Now those are war dogs. annyira nem jók azok a kutyák. Candles at the feast, but my fighting dogs are as fierce as the warden himself. You won't regret a single gold piece spent on these animals. Most kaptam alapból ilyen lányzsásokat. Ja, és akkor a kutyákat meg kéne venni. Jó, hát igen, hát
leadership határozza meg ugye, hogy mennyi egységed lehet, most ennyi lehet még. Hát érdekes, hogy ugye elvileg meg akarja menteni Nosztriát, de fegyvert nem adtak neki. Azért valamit adhattak volna. What do you need, human? A shovel, perhaps? Have you been sent to the stables, too? No, I've got a dirtier task ahead of me today. And I need a weapon. Oh, sacred forefathers. Why would I ever do that? His Highness Prince Adrian summons me to his court. I am free now. By Mactus's horns. This is the first time I've ever seen a human leave Crucis on their own 2 feet. If you got gold, treat yourself to something new. Go ahead. Így konkrétan most az lenne a feladatom, hogy elmenjek a hercegnek a tanácskozására. Aha. Hát ez a kesztyű igazából. A knowledge az varázslathoz kell, azt hiszem. Hát, jó, mondjuk így az elején meg lehet venni éppen. De hát nagyon varázsolgatni nem tudunk I még. warrant you'll survive the Albion Highlands. Go, human. May your body be as hard as flint, and your soul as clear as crystal. Beautifully said. Thank you, Mr. Aston. May you be hard and clear yourself. Most fel is vette a kesztyűt. Na, akkor még a lovunk kéne elvileg. Nem tudom, van-e még itt valami cucc, amit lehet lootolni. Szoktak lenni. Aston is a good man, even though he's a dwarf. What's wrong with the world? Some hope. Fate is a king and Egy kis arany volt. No prospect. Ah, it's you. You're the one who poisoned that scoundrel Claudius. It's a real pleasure to meet you. Claudius? Me? Don't be modest. You did a great thing here, and history will not forget you. Of course history won't forget me. I am the savior of Nostria, after all. Also, the savior needs a horse. All you're asking is a horse? Just a horse? Have no worry. You'll get our best. Saddle up quickly. You've probably forgotten how to ride after half a year in a cell. You can go now. Actually, wait. What's wrong, Bastian? I wanted to warn you about sentry golems. Be wary of them once you're past New Tyrene. Thanks for the warning. But I thought the golems were only to be found at Crucis. The mage Russum took them to clear a landslide. What they lack in brain, they make up in brawn. Since they don't know you've been released, they're liable to crush you. As you pass the southern ruins, find the archer's squad commander, Ansel. The royal messenger said the squad will join you and augment your escort. I'm hoping that by the time you get there, they'll catch the marauder who's been raiding abandoned houses. Wonder why old Berengarius didn't turn him into a chicken. Excuse me, who's this Berengarius chap? Will he be joining me? That's up to his magicness. I have no authority over him. Perhaps he'll decide to leave these cold, inhospitable lands for the warmth of the Mage's Tower. Come on, now. I picked out the És very figyelmeztetett a gólemekre. Velük elvileg meg is lehet küzdeni, meg hát lehet így deaktiválni őket. Can it possibly be getting colder? I wish I could make a fire. That's not Ugye, itt úgy emlékeztem, hogy itt valahol még be lehetett menni, nem? As if you've ever seen the king. all right. I didn't see him myself personally. But my child disturbing news, Sir Warden. Ja, hát ide be lehet, de itt nincs semmi igazából. Delivered and stupid. Never speak
me after Crucis like you did me. És akkor a... Igen, a boszorkány követ el kell érni. Ugye ott lesznek elvileg a... Jó, mellé ülünk, még nincs. Tehát arra lesznek a gólemek. We're already milling the wheat at this time in Lorien, and it's still winter here. A farkasok már meg is támadnak egyből. Hát, elvileg le tudjuk őket győzni. Igen, ez a... Nekem ez a harc fura, mert... Oké, hogy ilyen hírózós, de... Igazából... Alig lehet látni belőle valamit, mert... Olyan távol van a kamera, vagy nem tudom, olyan furcsa. Csak egy kutya halt meg, azt meg fel lehet ugye támasztani aranyért. Kaptunk healinget. Az jó. Itt lesz mellé küldik. It's no good. I wish I could find its hands. Hát egyelőre csak körül akarok itt nézni, hogy van-e valami. De most nem tudom, hogy itt itt csak az magában a sztoriban lesz ellenség, vagy hogy lesz így ez igen. Na most így simán mászkálok, úgyhogy nincs itt semmi. Most persze a farkasok megtámadtak, de hát az úgy lett volna mindenképpen, hogy megtámadnak. Ja. Meg elvileg van valami, amit lootolhatunk.
Jó, és akkor oda kell menni a tőlőkhöz. Vagy hát egy tőlők van ott igazából. Hey, you! Come over here. Are you from What happened? Are you from Crucis? Quickly, come with us. Run. Trouble? I'm a lumberjack. We're nothing but dwarven woodcutters, honest. We cut down trees and send the lumber onto Crucis. The humans have all left the valley. Only us and a few locals remain. Stein is our chief. So then this Lupin, a man from Rigon, arrives at our village. He was stirring up trouble, trying to recruit the remaining human hunters to join him in his wicked deeds. Then Lupin's men seized the village. They captured Stein and are trying to start a fight with the dwarves. Things could easily turn bloody. We took them in purely out of kindness, and this is how they repay us. Disgusting. Help us. Quick, run! Ezek a vágók alapból, és azt mondja, hogy az emberek itt elkezdtek velük harcolni. Valamilyen oknál fogva. De jó, lehet nála farkas lenni. Se tudom nekem, hogy van itt a... Ja, hogy jó orderes egységeim vannak, és... Itt... Most nagyon... bugol ez a menü, és hogyha ezt fejleszteném, akkor... elvileg jobban befogadnák úgymond a... hát más egységeket, akár a Power, vagy a Finest. Csak ez 2 pont kell. És ez mind ilyen balanszos dolog ezek közül. XP, igen. Warfare az lehet, hogy nem lenne rossz így az elején. Ja. Az legyen, mert ugye az egységeknek a sebzését növeli. You don't make the rules around here, Lupin. What goes around the forest comes around the forest, right? De várjál, most itt... Enough serving jailers. It's time
Beszéljünk In a Steinnal. birch grove one rejoices, in pines prayers sung in many voices, but among the spruces, only nooses? You're a human, but you're siding with the dwarves? Allow me to introduce myself. My name is Stein. Back in my youth, I was a scribe at Marcella, but the city is too noisy for me, too fast. As you can see, I'm looking for peace and quiet now. There's nothing peaceful about this. What's happening here? It's that troublemaker Lupin. He's a criminal on the lam from Regern. He's fallen in with Raould, another lowlife and deserter from Crucis. He tried to seize control of the valley, and as you can see, the dwarves didn't take kindly to that idea. I tried to settle things peacefully, but nobody listened to me. I hate to say it, but the snow will be soaked with blood today. Hold on. These ruffians claim they're going to release the prisoners. Of course they do, but think. If Lupin's fellows are able to attack the supply shipments to Crucis, the city will starve. Once the dwarves are gone, the firewood goes with them. And who do you think the warden Valbert is going to deprive of food and heat first? His guards or the prisoners? You have to figure that one out for yourself. You don't make the rules around here, Hát Lupin. igazából az emberek így bűnözők, tehát őket kell legyőzni. Easy there, little beard. Úgyhogy csinálok ide egy mentős, és akkor majd mindjárt megtámadjuk őket. Another victim of Claudius and Valbert. You're just in time. We need another strong arm right about now. I won't argue about my arm, but why should I help? You're human. This concerns you too. These jumped-up dwarfen lumberjacks have it too good. They're living like little lords on handouts from the fort, from that damned Valbert. We local hunters, on the other hand, are being oppressed. Only I, Lupin, can grant any hope of justice. Don't you remember how they treat prisoners? I worked for Valbert myself until I escaped. You'd turn blue if you'd seen what I'd seen. Most of them are rotting alive in there. Not because they're bandits or murderers, just because they dared say something about the drunkard king. It's not right to take out your hatred for the king on these dwarves. What do you intend to do? We've decided to seize Crucis. We're going to starve the fort by cutting off their access to food and fuel. When we triumph, we'll free all the prisoners. But the dwarfs are against us, so we need to force their hand. Then it will be Valbert's turn to answer for his misdeeds. If you're not going to help us, your other option is to spill our blood. Human blood. Lehet beszélni, meg lehet a törpöket is támadni. Valbert will be swinging from a gibbet soon. I just know it. Hát én akkor is az embereket támadom meg. Ó, ide meg lehetne venni még egy lándzsást. Reméljük, hogy így. Elvileg így játszuk nincs. Most nem tudom, mit tudunk varázsolni, tudunk hílelni, meg megint hílelni, csak ezt ilyen scroll-al. Meg tüzet tudunk esetleg. Azt nem tudom, hogy megéri-e. Ha már van, akkor miért ne? Ugye?
Jó, igazából nem összettünk semmit, annyit nem tudok, hogy ugye kapnak XP-t az egységek is, és az miért jó, hogy kap XP-t? Fejlődni fog, vagy hogy? Azt nem értem. Ja, igen. Úgy látom, hogy ja, tehát elvileg erősebbek lesznek, hogyha nem halnak meg. The forest weeps not when grass is tread. Mankind alone grieves for the dead. The forest teems, here a hare, there an owl, and branches blow, the pines will return after all. You use such beautiful language, Mr. Stein. It's such a shame everything had to end up in a fight. The people of these lands have suffered enough already. I weep for the hunters. Save it for someone who cares, old man. As we dwarves say, you can't shore up a tunnel without cutting down a few trees. Now that those troublemakers have been taken care of, our lives will surely get better. Maybe we'll find an ore vein and then start our own mine. Glorious! Thank you, noble human. I have nothing to repay your kindness, but my uncle lives nearby. He'll reward you handsomely. Please pay him a visit. Aha. Hát ugye elvileg a nagybátyját kéne meglátogatni. Szóval, hogy menjek el a raktár épülethez. Jó. És van itt amúgy valami? Túl sok minden nincs, ahogy nézem. Ja, hát ugye itt tudnék tőlököt venni, de hát ugye annyira nem éri meg, mert az én embereimnek nem fog tetszeni. És akkor ugye előfordulhat olyan, hogy megtámadják egymást például. Hol van a lovam amúgy? Who's this, then? Ah, it's my nephew Lester's human friend. You helped deal with those angry hunters. Thank you, human. And my thanks to you, hard workers. Lester asked if I could pay you back somehow. Azt mondjuk nem tudom honnan tudja, hogy segítettem nekik. Lehet, hogy gondolatolvasó volt, vagy valami.
Megy olyan lassan egy lóval. Lehet, hogy javítottak egy olvasóságon, nem tudom. What are you doing? Istenem. Egy már aztán még milyen armorokat árul ez. Hát még azt akár meg is vehetném. Ja, hát mondjuk ez a sapka az ugyanazt tudja. Hát annyira amúgy nem is néz ki jól ez a szett. Hát talán valamivel jobban nézek ki benne. Afraid of the snow? Az igen, az ott hogy felhányszod. Tiren. Majdnem tiran, de... Igen, itt vannak a gólemek. Hogy megállj! There's Witchstone, and there are the golems. Where's Rossum? Itt van ez a varázsló, ugye ez irányítja a gólemeket. I should probably try something else. Hogy micsoda? I must be doing something wrong. Ja, igen. Ez az első, utána ez, és elvileg így van. El. You, prisoner! What are you doing here? Justice has been served. By the will of Prince Adrian, I am free, and on my way to Marcella. Amazing. Was your assassination attempt on the king forgiven? I was certain the world would run out of mana, and gold be cheaper than clay before such a thing came to pass. Prince Adrian conducted an investigation and concluded I am no criminal. Maybe so, maybe so. Wondrous things are happening in Nostria. So what caused you to interrupt my meditation? Please restrain your golems so that I may pass.
Since you were summoned by Prince Adrian himself, so be it. But I hope you don't believe mages always work for free. Erblidi immobilatus! Ja, és akkor elvileg a gólemek így arrébb állnak. Ennyit kellett csinálni. Szóval itt még lesz ugye más is. Ló, nem fél be oda. Milyen jó, hogy mindenhol arany van így elszórva. Ez a healing scroll egyébként most más passznak jó lenne, mert ugye Paladin az alapból tud healelni. Most nem tudom, hogy az is használ manát. A képessége biztos, hogy használ manát, csak nem tudom, hogy az a scroll használ. Hát mondjuk az 50 ott azt jelenti, hogy annyit használ, akkor igen. Amelyik ennél meg nem írja a hílelésnél. Ez lehet, hogy annyi kell hozzá, hogy megtanuljam. Vagy hogy egyáltalán tudjam használni. Jó. És akkor itt ez ennyi? Elvileg igen. A magic sigil. This hasn't been placed here by accident. The Batil gates are to the left. But how's the old mage doing? Majd bemegyünk oda is. Eléggé ilyen elhagyatott hely. The houses are as cold as graves. Igen. Hát mondja, hogy itt nincsenek élők, úgymond. Hát mi történt itt? The door is boarded up. It's not my place to open it. Looks like a big family lived here at one time, but they're long gone now. Gods, is it cold?
That dusty old hearth hasn't seen a fire in ages. Ott már voltam. De ezek a rúnák is érdekesek itt. Mármint, hogy milyen funkciójuk van. An abandoned house. Nothing but ruin on every side. Annyira elhagyták, hogy az arany az itt maradt. Hamlet. Az érdekes, hogy Hamletnek hívja ezt a falut. Ugye a Warcraft 1-ben volt a Grand Hamlet, és annak konkrétan nem volt egy jelentése annak a szónak. Csak annyi, hogy ilyen szóval egy kisebb falura, vagy mire használják, vagy pont fordítva a nagy falura használják a Hamlet szót. Azt hiszem. Vagy valami ilyesmi, nem tudom pontosan. Ezzel nem lehet valahova, hát még olyan, mint hogyha a túloldalra át lehetne menni, csak ezt még nem lehet itt használni. Ja, ott tudja, hogy van valami. Na, mit nem néztem még, meg szerintem itt már nagyjából mindenhol voltam. These statues conceal some ancient secret. I'm sure of it. Northwest, southeast és southwest. De várjál. És akkor hogy állunk itt? Jó, legyen így. Try something else. De nem így kell, hanem... Na, tehát elvileg erre van akkor éjszak. Legalábbis, hogyha a térkép úgy van. Már nem feltétlenül. Ez a baj, hogy Northwest, South, ez valahogy nem úgy jön ki. De nem, mert van iránytű, hülye vagyok. Hát, arra van nyugat. Erre meg dél. Akkor lesz Southeast.
Ez meg... Ja. Biztos, hogy ez az első. Utána jön ez, és akkor ez. Igen. Mindig nem úgy van. Azért. És nem tudom, hogy ebbe a portálba be kéne mennem. Hát úgy látom, hogy más lehetőségem nincs. Berengárius. Thank the Creator, I've been heard. You solved the riddle of the portal, so you're definitely no dark spirit. Who are you, then? I've recently been released from Crucis, but I'm no criminal. I saw the magic sigil and followed it to you. Was that your work? So it is, though my abilities aren't what they once were. Thankfully, I still had strength enough to inscribe the Morning Star. That's what led you to me. That's the name of the sigil that led me here? Morga's thaumaturgical catalog, of course. And the ether seal is holding the entrance to the cemetery shut. My name is Berengarius. My colleagues and I once attempted to warm the Albion Highlands with rune magic. My knowledge of the runes is vast, but it did not save me from an ice-rhymed death. Look at what's left of me. I can indeed see that you're a ghost. Ever since then, I've been waiting for people to return here, to the Town of Bliss. But I am bedeviled by the Dark Spirit and his servants, the cemetery ghouls. Long ago, I inscribed protective runes on every building. But since then, their power has dwindled. Soon, the Dark Spirit will freely roam the streets of Bliss. I am too weak in this form. Please, visit the different runes and read the mantras of power. Argo, vires, imago. Jó, tehát ha jól értem, akkor itt az történt, hogy elvileg a sötét lelkek megtámadták ezt a falut, és ez a Berengárius ilyen rúnákkal akarta megvédeni, és gyakorlatilag így maradt végig, aztán úgymond halálra fagyott. Csak most azt mondja, hogy aktiváljam megint a rúnákat. Argo, vires, imago. Igazából jelzi a játék, hogy hol vannak. Argo, vires, imago. Elvileg még itt is van egy. Argo, vires, imago. Még jó, hogy elmondta, hogy kell aktiválni őket. Bár elvileg ugye ő rakta ide. Na és akkor ez ennyi? Ja.
megvan az összes rúna. The protective runes weakened the dark spirit, allowing me to leave the tower. Yet I am still very weak. I believe I told you about his minions, the cemetery ghouls. They dig up graves and devour the cold bones of the dead. We must stop this desecration and destroy the spirit itself. You said you can't manage the task yourself. It falls to me then? Exactly. If the spirit banishes me, my research will never be completed, and Bliss will forever remain cursed. I promise that once you destroy the army of the Dark Spirit, every valuable remaining in our mage's abode will be yours. I am lifting the ether seal. You can now enter the cemetery. Ja, most meg az van, hogy a sötét lélek feltámasztott ilyen gúlokat, és gyakorlatilag ugye a gúlok megeszik a csontokat, emiatt a Berengárius eléggé bajban van, úgyhogy le kéne győznöm őket. Csak hát ezt meg lehet, hogy most én nem fogom tudni még. Aligumi kacsa, vagy kacsa, bocsánat. Igen, tehát hogy le kéne győznöm a sötét léleknek a seregét. Levelekből megint egy hiányzik, az is érdekes. Hát... Ja. Hát, nem tudom, szerintem ennyien biztos, hogy nem tudjuk legyőzni. Meg lehet mondjuk próbálni, de nem hiszem, hogy sikerül. Na. Az furcsa, hogy nem írja, hogy ők milyen erősek. Mármint látom, hogy mennyit sebez, csak hogy nincs ilyen statisztikája, úgymond a Dark Spiritnek külön. De azok elég erősnek tűnnek. Ja, igen, és akkor a csontváz lándzsás, azt hittem íjász lesz. Azt a Google az rohadt nagyot sebez. Ja, és az meg lövöldözni fog. Hát, itt lehet, hogy az lesz, hogy majd vissza kell tölteni a mentést. Ez egyelőre egy elég durvának tűnik. Főleg, hogy már megöltek egy kutyát.
Aha. Ezt nem tudom használni. Hílelni mondjuk lehetne. Csak 5-öt hílel, hát nem túl jó. Hát igen, annyi, hogy a csontvázatot most megülteik, de meghalt 2 gúl. Aha. És tudok még gyógyítani? Lehet, hogy azt már a gúl meg fogja ölni, mert... Nem tudom, az ott mitől meghalt. Most már egészen biztosan meg fog halni, bár ha hílelek rajta, még lehet, hogy éppen túléli majd. Ó, az a köcsögben még gyengít is. Ja, éppen, hogy túlélte a kutya. Akkor most lehet, hogy ráküldöm a sötét léleknek. És akkor most meghal. Ja, hát végülis nem gondoltam volna, hogy túlélem, mert igazából erősebbnek tűntek. És a 2 kutya halt meg. Annyira nem volt ez rossz.